Szijjártó Péter elvtárs beszámolt kínai barátainknak a földből kinövő és egyre szaporodó akkumulátorgyárainkban zajló munkaversenyekről. Ott, ahol manapság a gigantikus üzemépületek magas kéményei füstölögnek, a Kínai Népköztársaság segítsége nélkül még mindig a magyar parlag évszázados átka teremné mérgező növényeit. Szalai Bobró vezérezredes, honvédelmi miniszterünk, aki a tavalyi párt szépségversenyen a legcsinosabb férfi díját érdemelte ki, részletes jelentést tett az ideiglenesen hazánkban állomásozó kínai fegyveres erőkkel zajló gyümölcsöző együttműködés legszebb pillanatairól. Lázár elvtárs, a vasúti késések fejlesztéséért felelős államminiszter, a Budapest-Belgrád vonalon zajló krampácsolási munkákról tartott érdekes előadást. Az eredményes megbeszélést